Nem is gondolnánk, hogy reptereken komoly veszélyt jelentenek a madarak, hiszen egy esetleges gép-madár ütközés jelentős károkat is okozhat. Nem beszélve arról, hogy nem csak az utasokat szállító szárnyasokat kell védeni, hanem a madarakat is. A reptéri madárvédelem két fő részből tevédik össze, alapvető fontosságú a preventív védekezés. Fontos, hogy tegyünk annak érdekében, hogy formáljuk úgy az élőhelyet, hogy az ne legyen vonzó a madarak számára, illetve ennek ellenére megjelenő madarakat, mert előfordulnak, el kell riasztani. Ezt csak úgy lehet elérni, hogyha folyamatos megfigyelés alatt tartjuk a munkaterületeknek a környékét, és a megjelenő madarakat a lehető leggyorsabban elriasztjuk a repülőgépeken. A reptereken működő madárvédekezés egésznapos járőrözést, megfigyelést jelent. És ha megpillantanak egy kockázatot jelentő madarat a futópálya környékén, azonnal megkezdődik a riasztás. Torony Falcon 1-es. Szerbusztok, 31 rájt első harmadába kérnék engedélyt Ecseri oldalról a futópálya sávba madárriasztás miatt. Utázom engedélyezve, 3 percet van. A repülőtéri madár és vadvédekezésnek meglehetősen szerteágazó módszerei vannak. Benne van a csapdázás, az áttelepítés, az élőhelynek a megváltoztatása és a madaraknak a riasztása is. Elsősorban tájékozódni kell a forgalomról, hogy ne legyen éppen le vagy felszálló repülőgép, és hogyha nincs forgalom a közelben, akkor riasztjuk el csak a madarakat. Amit mi használni fogunk, most kimondottan a galambokra kitalált érdekes csilingelő hang, és a váratlanul érkező riasztó hanggal sikerül a madarakat eltávolítani. A reptereken több mint 10 különböző féle védekezési technológiát alkalmaznak, többek között riasztó hangokat, pirotechnikai eszközöket és akusztikus berendezéseket. A fegyvertárban ott van a reptér valamennyi jellemző madarának vészívó hangja. Ez a vetési varjújé. Ez a seregély vészhangja. A vészhangokat pedig legtöbbször hangágyúval kombinálják. A hangágyuk a futópályák mentén vannak telepítve a biztonsági sávban. Minden hangágyú el van látva, fel van szerelve egy GSM modullal. Van benne egy SIM-kártya, minden ágyúnak van egy telefonszáma, és felhívjuk azt a hangágyút, amit működtetni szeretnénk. Runway 31 left, a középső harmadban, egy darab vörös vércse. A riasztásokról azonnal feljegyzés készül. Ez a dokumentáció a kockázatelemzés szempontjából is kulcsfontosságú. Ez alapján akár azt is megállapíthatják, mely fajok fordulnak elő a leggyakrabban a területen, és melyek jelentik a legnagyobb rizikót. De mit érzékel mindebből a pilóta? A legjobb az, hogyha a pilóta nem is tud arról, hogy itt működik egy szolgálat, mert akkor minden rendben van. Viszont előfordulnak olyan esetek, esetleg migrációs időszakokban, hogy nagy csapat madarak megjelennek a repülőtéren, és azt biztosan, nagyon rövid időn belül nem lehet elriasztani. Természetesen a szolgálat rajta van folyamatosan, de ilyenkor tájékoztatni szoktuk a személyzetet, hogy madárveszély tapasztalható a repülőtéren. Jó, ez itt most tiszta. Én 12 évvel ezelőtt kaptam ezt a feladatot. Korábban is mindig is foglalkoztam a repülőtéri madárvédekezéssel, repülésüzemvezető voltam, és nekem állt úgymond testre ez a feladat,
érdekelt a madár, és már abban az időben is próbáltam tenni azért, hogy ne legyen madárütközés. A legszebbnek talán ezt a kettősséget találom, hogy egyszer védjük a repülőgépeket a madarak ellen, ugyanakkor védjük, és itt elsősorban azért a védett fajokra gondolok, védjük a madarak épségét is.